Magyarország gazdag és fordulatos történelme során igen változatos egyedi műemléki örökséget hagyott a jelenkorra. A Magyar Építőművészek Szövetsége elsődleges feladatának tekinti, hogy bemutassa az elmúlt években a Nemzeti Kastélyprogram vagy más programok segítségével megújult műemlékeinket, történelmi épületeinket, Magyarország kincseit. A Füzéri vár a középkorban épült. Füzér község felett tornyosul 170 méter magasan. Különlegessége, hogy egyike lehet az első magyarországi főúri kőváraknak. A vár a Báthori, majd a Nádasdy család kezén is volt. A mohácsi vész után a koronát Füzér várába menekítették. A várak, majd a kastélyok évszázadokon keresztül a magyar és az európai kultúra fellegvárai voltak. Most a 21. századi igényeknek megfelelően újra értelmezett formában kapják vissza ezt a szerepüket. Az elmúlt évek várfelújítási erőfeszítéseinek legnagyobb eredménye a Zempléni-hegységben, a szlovák határ közelében található Füzéri vár alsó várának, a felső vár kápolnájának, a palotaszárnynak és az alsó bástyának a rekonstrukciója volt. Ezen kívül 500 négyzetméteres virágos kerttel is megújul a Füzéri vár. 2014 és 16 között felépült az úgynevezett alsó vár, megújult a felső vár várkápolnája, palotaszárnya és alsó bástyája is. Így ma Magyarország egyik legjobb állapotú középkori vára. A Nemzeti Kastélyprogram és Nemzeti Várprogram keretében 39 műemlék, 20 kastély és 19 vár újul meg folyamatosan. Nem csak régi szépségüket nyerik vissza, hanem új funkciókkal is gazdagodnak.
A jelenleg álló várat valószínűleg negyedik Béla várépítési kezdeményezése után állították. Ez az építmény a kor szokásának megfelelően négyzetes alaprajzú építmény volt, egy kerek öregtoronnyal, vele átellenesen álló saroktoronnyal és sokszögű külső várral. Északnak nyíló bejáratához kőpilléres fahíd vezetett át a vizes árkon. 2014-ben a várat 2,7 milliárd forintos beruházással újjáépítették, melynek során nem csak a romok konzerválása, hanem a továbbépítése, rekonstrukciója is megtörtént. A vár 2 szint magasságig újra felépült, a délnyugati torony kivételével. A Modern Városok programban sor kerül a felújítás folytatására, így visszanyeri régi fényét a diósgyőri vár. A fertődi Eszterházy kastélyt mérete, szépsége és kifinomultsága okán méltán nevezik a magyar Versailles-nak. Jelenleg is zajló nagyszabású felújítási munkálatai 2009. szeptemberében kezdődtek el, több mint 1,5 milliárd forintos Európai Uniós támogatással. Manapság az egyik leglátogatottabb hazai kastély, a Nemzeti Kastélyprogram egyik zászlós hajója. Itt jelenleg is folyamatban van a Széchenyi 2020 pályázati forrásból 3 milliárd forint támogatási összegű beruházás. Mai formáját a 18. század második felében nyerte el. A barokk épületegyüttes a maga korában egyedülálló építészeti jelenségként értékelhető. Az itt lakó eszterházy hercegek művészetpártoló tevékenysége révén a 18. század végi Magyarország egyik fő kulturális központja volt a kastély. Barokk szokásként francia parkot alakítottak ki, amelyre jellemző, hogy zöld növények díszítik a centrumból sugárirányban szétágazó utakat, a végpontjukban kápolna vagy egy-egy kegyszobor állt.
Nemzeti Kastély és Várprogram turisztikai célú fejlesztéseinek program keretében további 7 kastélyt újítanak fel. Jean-François Lhuillier 1716-ban kezdte el a kastély építését. A kastély fénykora Eszterházy István gróf idejére esik. A Cobourg korszak alatt itt alapították meg az ország első cukorgyárát. A 18. századi francia kertet pedig a 19. század első felében angol kertté alakították át. Ma védett történeti kert. Az edelényi kastélysziget rekonstrukciója 2 ütemben valósul meg. A 2,4 milliárd forintos első fejlesztési ütem eredményeképpen újult meg a kastély külseje, valamint belső tereinek 2/3, illetve a szigetnek a kastélyhoz tartozó része, az 5,1 hektáros park. A második fejlesztési ütemben a kastélysziget egyesítését tűzték ki célul. A harmadik ütemben készült el a Holdbódva revitalizációja. A kastélyt ma már, ha nem is mindenütt a régi medrében, de újra víztükör veszi körül, épp úgy, mint 300 éve az építés kezdetekor. A sziget újjászületésétől kezdődően a Lhuillier-Cobourg kastély együttes új neve Edelényi Kastélysziget lett. Díjat is hozott már egy kiválóan sikerült felújítás. Az Európai Kulturális Örökség díjat nemzetközi zsűri ítélte oda a Mátra-alji város példaértékűen felújított kastélyának.
Manapság újra kitűnik környezetéből a 18. század végén épült, majd a közelmúltban Európai Uniós pályázati támogatással felújított barokk kastély. Úgy álmodták újjá, hogy építészeti értékeit megőrizze, de modern funkciókat kaphasson. Európa Nostra díjat kapott a felújított gyöngyösi Orczy kastély. Az Európa Nostra 1980 óta díjazza az európai kulturális örökség védelmét. Újabb 8 milliárdos óriás beruházások szemtanúi leszünk a keszthelyi Festetics kastély, illetve a Festetics örökségek területén. A projekt is 2020 végére fejeződik be. A kastélyt Festetics Kristóf építtette barokk stílusban 1745 és 1880 között. A kastély parkjában, a volt lovardában található Magyarország legnagyobb megmaradt hintó gyűjteménye.
A kastély bejárata előtt található a család leghíresebb tagjának, gróf Festetics Györgynek a szobra, aki kiemelten fontosnak tartotta a kultúrát. A 42 hektáros park természetvédelmi terület. Történeti rekonstrukciója ezért is fontos. Több különleges fafajta található benne. A viktoriánus parkot visszaállították az eredeti 19. századi Milneri terveknek megfelelően. A Kossuth Lajos tér az Országházzal együtt a magyar államiság egyik szimbolikus helye. A tér újkori rendezett alakja Hild János 1804-ben készített rendezési tervén tűnik fel először. Az Országházzal szemben a tér keleti oldalán található a Haussmann Alajos által tervezett neoreneszánsz stílusú igazságügyi palota, a kúria. Az Országház a világ harmadik legnagyobb parlamentje, Steindl Imre tervei alapján készült neogótikus stílusban. Elrendezése teljesen szimmetrikus. Az épület ugyanis kétkamarás országgyűlés számára készült 1896-ban. A Nemzet s a főváros főterén II. Rákóczi Ferenc lovasszobra az egyetlen, amely a vezérlőfejedelem halálának 200. évfordulós felállítása óta rendületlenül ott látható, ott van a helyén. Bár a tér rekonstrukciója elkészült, a Steindl Imre program keretében a környező épületek és a tér környékének felújítása azóta is tart. Az Országház külső homlokzatainak felújítása 2014-ben ért véget, díszkivilágítása 2012 és 2014 között megújult. A Várkert bazár az Ybl Miklós téren található kiemelt műemlék, a világörökség része. Ybl Miklós tervei szerint épült 1875 és 1883 között neoreneszánsz stílusban, a Várkert Duna felőli lezárásaképpen.
Eredetileg kereskedelmi funkciót töltött be, árkád sorai egykor üzletekkel voltak tele. A felújítást 2011-ben határozták el, a kivitelezés 2013 nyarán kezdődött. Az építkezés 8,9 milliárdos összköltségből készült el. 2014. április 3-án adták át az elkészült műemléki részt, amit 3 nap alatt több mint 50 000-en tekintettek meg. Április 7-én, az országgyűlési választások másnapján a várkert ismét bezárt, és elkezdődött a második ütem építése, mely multifunkcionális rendezvényközpontot, 300 férőhelyes mélygarást és reneszánsz kertet foglal magába. A Várkert Bazár és Kioszk gyönyörű épület együttesét is Ébl Miklós tervezte. A Várkert Kioszk vagy Várkert Palota, régi nevén Várkert Kaszinó, a budai Királyi Palotát övező kertek lezárásaként épült a Várkert Bazárral egy időben. A Várkert Kioszk 1875-től 1882-ig épült Ébl Miklós tervei alapján. A szabadon álló épület a Királyi Palotát vízzel ellátó szivattyú gépházat rejtette magában. A neoreneszánsz épület az Ébl Miklós téren található, 2008 óta rendezvényhelyszín. A ház 2018 tavaszán teljes körű felújítás után megújult külsővel Ébl Budai Kreatív Ház néven nyitott újra.
A pesti Vigadó, vagy röviden csak Vigadó, Budapest belvárosában a Dunaparton található műemlék, turisztikai látványosság és összművészeti rendezvényközpont. Helyén 1849-ig a budai várostromig az osztrákok által a várból leágyúzott rödut állt, hasonló funkciókkal. A mostani épület megtervezésére Fessel Frigyes kapott megbízást 1858-ban. Az első táncmulatságot 1865. január 15-én tartották a Vigardának keresztelt új palotában. Az új román, bizánci és mór stílusú Vigadó épületet 1865-ben adták át. Az épületfelújítás több lépcsőben történt. 2004-ben kezdődött a külső felújítással, majd belső felújításával folytatódott. A pesti Vigadó 5,5 milliárd forintból újult meg. A megújult kulturális intézményben a közel 3000 négyzetméteres kiállítótér mellett könyvtár, galéria, színházterem és étterem is helyet kapott. A megújult összművészeti központtal Budapest kulturális élete újabb kiemelt helyszínnel gazdagodott. A hagyományos értékek megőrzése és a megújulás jellemzi Budapestet, amely bizonyítja, hogy egy dinamikusan fejlődő, igazi világváros. Filmünk csupán reprezentatív válogatás az elmúlt években megújult, kiemelkedő építészettörténeti emlékeinkből. Ezek majd mindegyike nem csak külsőleg újult meg, hanem új tereket is kapott. Így falaik között a páratlan magyar kultúra sokfélesége elevenedik meg a 21. század technikájával, bemutatva a korábbi értékes tereket, megtartva díszítéseiket. A válogatást azonban nevezhetjük egyszerűen nagyra becsülésnek is, hiszen az itt bemutatott épületek felújítását kiváló magyar építészek és szakemberek végezték. Munkájuk eredménye, megidézve a történelmi korszakokat, reméljük arra ösztönzik az érdeklődőket, hogy újra járják az ország történelmi útvonalait,
megismerjék a magyar történelem legnagyobb és legmeghatározóbb korszakait, nemzeti kultúránk egyedülálló értékeit, Magyarország kincseit.